Macsetát kérhetek majd tőled, ne haragudjál már. Majd... Mondjad, édesem, mi kell neked, drága? Egy teát szerettem volna kérni. Teát? Mi akadályod? Te. És annyira rosszul esik, hogy a névnapomon föl se köszöntesz. Tehát azt hittem, hogy... Hát szóval... Mikor van csak én? Ma. Ma van. Júli. Hát Isten éltessen. Hát elfelejtesz, Marci. Erőben, egészségben, békességben velem. Meg az unokád, Csabi. Érted, ő is Csabi. Szóval ez a Csabi... Van, szép volt ez a csokor. Te, nézd meg. Na, inkább nézzük meg, Marci, hogy mit húzunk föl. Hát ideges vagyok, hogy színnel, mit, mivel nekem. Nehogy az a blamáz le. Igen, mint a múltkor a kilépővel, tudod? Ja, igen. Hát, a törölköző és a izé, a kilépő nem stimmt. Hát azt hittem, hogy itt elsüllyedek a szégyentől. Hogy lehet így letenni egy nadrágot? Hogy tegyem le másképp? Megfogod szépen, és van abban a kurva szekrényben nadrág tartó. És oda, hogy néz ki? Hát ott van a gőzölő. Át lehet egy pillanat alatt gőzölni. Jó. Mutattam neked. Gőzölj. Nekem a Philips gőzölő. Semmi közöm nincs a gőzölő. Most vasaltam ki odafönt. Hát de majd megmutatom, hogy hogy működik. Hát én nem mutasd meg, mert tudom. Amikor fordítva gőzölsz, és megy a... Na? Na? Most ez a virágos van fönn, akkor most mi legyen? Hát akkor milyen? Virágos már nem rakunk, hanem akkor rakunk. Majd csíkosat? A Szonyari kielt? Legyen Szonyari ki. Szonyari ki legyen, jó. Vagy lehet ez a rózsaszín mintás is. Hát, Szonyari ki, mobil a zsebbe. Hát igen, hát, hogyha valakinek eszébe jutok. Hogy a Marikán. Te képzeld el, két napja ezelőtt, itt az ágyba feküdtem, olvastam, és egy darázs megcsípte a nyakamat. Még jó, hogy volt egy kézi segítség, tudtam telefonon segítséget kérni. Allergiás, vagy a darázs? Nem, és egy kis haverom mondta, hogy hagymát kell rárakni. Vagy ecetet. Azt meg egy barátnőm, Niki barátnőm mondta az ecetet. Ugye egy orvos ismerős mondta, hogy te jött a segítség, mondta, hogy a hagyma. Te meg a ecettel jöttél. A Niki is az ecettel. Milyen színe? Nekem a színek stimtek legyenek, Marci. Tudom. Mert utána tudod, hogy nem tudok aludni rendesen. Nem, mert persze. A tanidegben leszek, hogy nem igaz. Tényleg? Nézd így. Stimmt? Szonyari ki? Így? Úgy. És akkor már csak a lepelő. Igen, hát mit tudom én? Várjál, mert a... Össze ne zavarodjál sebre. Nekem. Nem zavarodok, csak azon nézem, szerda hogy a két van sebre, meg... Menj ma! Mondjad, Marcsiad! Nem, mert így is emlékszel, amikor az Ági mondta, milyen közönséges vagyok. Te hogy vagy? Marci lepedő. Itt van, várjál, de nem tudom kihúzni, mert olyan nehéz. Annyi ágynemű van már itt. Nehogy vegyél nekem ágyneműt egy hamar. Hát de nem akartam, elnézésedet kérem. Annyi hát most... hozza neked. A Kenzót, meg ezeket, tudod? Ez a lepedő, igen. Anyu tudja. Anyu mindent megvesz neked. Úgyhogy megyek innen meg a Benjihez tornaórámban, Mari. Igen. Hát neked is el kéne járnod a tornázni. Minek? Hát mondjuk jó kis formában vagy, nem? Hát... Olyan szép az a gyerek. Benjike? Igen. Hát... Gondolom a Mari már... Hát ha 40 éve fiatalabb lennék, rárepülnék, az biztos. Csoda, hogy így nem. Azért már neki is van ízlése. Hát, Marit ezt már ölelgette. Hát, az jól esik, tudod. Szanyika? Marci, rohanunk, mert megyek tornára. Bedobtál egy vodkát? Mit? Egy vodkát bedobtál, Marci? Nem. Ja, jó. Nem, csak miért? Azt itt... Hát, mert tudod, néha a gyomrod rendetlenkedik, és mindig mondom, hogy egy vodkát vagy egy limoncellót. Most vizet ittam. És mit szopogatsz? Nem a fogsorodat. Ja, negrózó. Jó, bocs. Misztú, te hova rongyottál? Mégis... Tudom, hogy a kocó, az meg a cukor.
te jállom. Sanyika, meg leszel buktatva, nem voltál az órán tegnap. Mi sukasse? Van idegben vagyunk, Marci. Kész vagy, nem? Rohanhatunk. Te kérlek, hát gatyába vagy, bazd meg, vagy mesztelen vagy. Én tőlem mehetünk. Én köntösbe vagyok, ne idegesítsd, már Maria, tan idegben. De ez megőrül. Kellett volna húzni. Hát te ki kellett volna, hogy húzzál a kádból, Marci. Hát itt voltam habkoronába. Most nem vagy igaz. Imádom. Nézd meg, mert akkor a habban, hogy ez nem igaz. Azt imádom, amikor a fejed tetején van. Most is. Föl is szúrom. Mindjárt indulunk, Mari. Jól van. Na, így megíted a kávédat, amit a szeretettel és gondoskodással készítettem? Megíttam, és nagyon-nagyon szépen köszönöm, el is mostam a poharat, és eltettem a helyére. Na jó van, akkor én leszem. Taka. Áztassod a nagy... Mit? Elvasz... Na, hát ez! Mit nézel, Marci? Te. A vérfarkast nézem, de ez valami borzalmas. Te vérfarkast nézel? Hát dobd le magad, anyám. De ez ráz a hideg. Nagy vérfarkas. Szanyika, te mit működöl? Vagy a misukát akarod kicsinálni? Akkor természetesen erre van lehetőség. Mert annyi nőt, meg annyi embert megevett, és gyűjti a dobozban vannak a ékszerek. Mit szólsz a sasmátos liliomhoz? El vagyok ájulva. Na hát dupla virágúak. Gyönyörű. Nézd meg. És ezek mind kinyílnak, mi? Aha, hát ez már pattan ki, nézze. Gyönyörű. Eszméletlen szép. De szép dolgai vannak a Nadikának. Nem mondd, hogy nem, Marci. Gyönyörű. Csak hát... Figyelj ide! Nem az én pénztárcámhoz. Mint egy milliomost vagy? Hát Marci, minden... Megint kezdi. Hát mindenki azt mondja a faluban. Igen? Hogy ott megy a izé... A milliomost. A lovettás, Mari. Megyünk a Justin Bieberre. Mikor lesz? Te azt hiszem 15-e augusztus? Augusztus 15, jó. Úgy írd be a naptárodba, vagy van valami dolgod? Nincs semmi. Mi lenne? Mikor van Mária nap? 12. Szeptember. Ja, szeptember. Jó, hát akkor nem tudom, hova megyünk, Marci. Na jó, nézd a vérfarkast, Mari. Hát, tényleg, hát elképesztő vagy, vérfarkasos a Mari. Ilyen filmeket nézni. Ordica, farkas ember vagyok, érted? Marci, most akkor ki kell rakni a napra a párnákat? Igen. És akkor majd meglátod, olyan isteni illata lesz estére. Igen? Igen. Jézus, nyitva a szekrény. Te, tudod, milyen tragédiát vettem észre? Mit? Hogy a fürdőszobában a törölköző és a kilépőknek a színe nem stím. Ó, hogy az Isten a f***át verje már bele. Csak mondom. Hát neked ez smafú? Hogy a kék kilépő, és közben kirakod a sárga, zöld, narancsa. Mert nem találtam ezért hozzá. Na. Polci, ott van. Mi? Hát ehhez a törölközőhöz, érted, ez kell, és akkor kiderül, hogy kék van. Hát, Marci, azt hittem elájulok. Marci, hát áron, bele fogok ebbe betegedni. Ne betegedjél. Mindjárt. Ezt a farkas hibát helyrehozzuk. Szarvas hiba, nem farkas hiba, csak már te farkas emberbe vagy állandóan. Várjál, nyitom. Ajánlom is. Hát ez nem igaz. És nem bírod levenni a szemed a izéről. Te nem fog esni, ugye? Rongyáznak a párnák. Istenem. Hát neki Istenem azt mondja, érted? A Marcinak. Jó van, szívja meg magát. Megszívja. Meglátod estére. Jaj, de jó. Istenem, milyen kellemes 43 fok van. Mi, Marci? 43? Mit tudom én? Hát várjál. Hát árnyékba. Mit mutat? Hát majdnem 37. Kamem. Ézkedjél már, viszont azt mondjad már meg, Benzim, hogy neked hol ment el a hangod? Koncerten voltam. De milyen koncerten? Five Finger Death Punch. Five Finger? Nem Five. Five. Túl, halálos ütés. Finger. Best punch. Death.
halál. Death. Halálütés. Death. Láttad a nyelvét? Death. Láttad. Death. Jó, kérnye le? Death. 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 Punch. Az, és mit csinálta? Ordítottál? Ordítottál? Persze, hát ilyenkor dalolni kell. Hát, én is mentem volna egyébként hívott. Ja, abszolút, megbeszéltük. Mert úgy volt, hogy pogózunk. Tudod? Azt akartál, hogy pogózzak vele. Tudod? Kezdődik a Benji tréning. Hajrá. Patriknak nézek, Patriknak van egy áldozata, nézek. Leszben áll egy cápa, áldozatra várva, ma elfal a szemével, ajajaj. Valahol messze délen, a szerelem tengerében, Sziréné nekemmel elcsábítom. Oh-oh-oh. Nem értem, hogy milyen, mit kell csinálnom? Merev karú lehúzás lesz. Igen? Jaj, nézd, olyan macsó lett a hangja. Igen. Neked kéne járnod erre a páncra. Five finger, death punch. Na, show me what should I do, because I don't know. Igen? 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 Wow. Wow. Let me do that.